tetejét jobbra, alját jobbra, bal oldalt le, tetejét balra, alját balra, jobb oldalt fel, tetejét balra, jobb oldalt le, tetejét jobbra, bal oldalt le, tetejét balra, és bal oldalt le. Szintén. Ugye most hasonlóan kellett, hogy kijöjjön nektek, mint nekem. És akkor most így elkezdem a kirakását. Ugye először kirakok egy keresztet, úgyhogy a közepek is stimmeljenek. Így. Ezt oda viszem a színéhez, felfordítom. Egy piros szín, oda viszem a színéhez, felfordítom. Itt van a narancsárga, felfordítom. Ugye már ki is jött ez a kereszt. Most ezeket fogjuk berakni. Ezeket az éleket. Mert fogok csinálni Friedrich metódusról is egy videót, hogyha már valaki profiban akarna nyomni. Ugye kész van a fehér, alsó sor kész. Ugye most ezeket az éleket berakom. Zöld, piros, zöldhöz legmesszebb, ez a két közé kell. Ugye megcsináljuk azt, amit már az előző videókban. Zöld, narancssárga, zöldtől legmesszebb, berakom. Aztán kék, narancssárga, az most itt nincsen. Itt van egy piros, narancssárga, piroshoz legmesszebb. Kék, narancssárga, az kijött. Most egy sárga szín. Kijött ez a vonal. De most a sárga színt rakom. Kijött ez, amikor egy átellenesen vannak. És most jönnek a permutációk. Ugye ez kijött, ami az előzőben is. Ugye itt ezt a 3-at kell vándoroltatni. És ugye kész is a kocka. Hát nekem ennyiből áll. Majd, hogyha sokat gyakoroljátok, és hogyha jó kockátok van, akkor nektek is elég gyorsan fog menni. Ez most egy, tehát, hogy ez a kocka, ez nagyon jó. Ez a Diane. Úgyhogy ezzel én most gyorsabban is tudom kirakni, mint az előzővel. Na, az nagyon nehezen fordult. Jó van. Sziasztok!